Hát akkor sziasztok srácok, én Pavel Boris vagyok, és a mai videóban karrierezünk, így lesz meg a heti 3 karrier, ugye. Elnézést, aki hogy fog, nem szereti, utálja. Jó, aki utálja, vagy csak nem szereti a focis tartalmakat, most annak innen egy bocsi. Ha azt jobban szereted, akkor karácsony előtt egy kicsivel, vagy utána már, hát vagy karácsonykor közvetlen, vagy karácsony előtt egy kicsivel már lesz Fortnite videó is. Meg kell tanulnom, és az első videókban überbéna leszek, mert a barátomnál tegnap játszottunk, Molnár Miklósnál, úgy iratkozott fel rá, és ő is csinált már egy Fortnite videót, mert tegnap kezdte a csatiát. Na mindegy, szóval amúgy az a neve a csatiának Milos Molnár. Mindegy, játszottunk a barátommal, ugye, nála játszottam Fortnite-ot, mert nekem még nincs meg, de csak még. És überbéna voltam, kb. 30-40 percet játszottam, 30-40 perc alatt volt 8-10 killem, és egy 18 halálom. Tehát rohadtul béna a Fortnite azon. Mindegy. Játszunk. Keret az itt szerintem rendben van. Nem tudom, minózban van, meg csalva is, de hát sérültek voltak. Annyi, és megint Kovácsicsot nézem meg először. Vagyis, hogy nem először, hanem a kezdőben. Aztán a sárgavezetésekre azt hittem, hogy a Dortmund, és akkor a Dortmund leigazolta azt a Hamdeit, nem mondom, what? What is this? Rangol tudásom azóta se javult. És tudom, hogy szörnyű így, hogy egyszerre 3 premier megy. De hát bocsi, most fel kell venni a... Na tehát... mindig megfogadom, hogy előre fogok felvenni videót, és sose jön össze. A Dortmund, a Norwich otthonában játszunk tehát, akik... Hát kicsi a bors, de erős. Kaptunk már tőlük nagy pofont. Nem egyet. Vinicius. Be középre, Kovácsics, szép támadás, és a lövés! Mond szöglete. Benzema hát fejelni nem tud, mert kifejezik előre a labdát, belül mozgódik Gallagher. Ezt a paszt nem így terveztem, de így se lett rossz. Kapásból Gallagher! Ugyanazt a sarkot, ugyanaz a játékos célozza meg egy szöglettel. És így valamilyen felszabadítással később. Na, most kiszabadulhat a Norwich. Ami úgy néz ki, hogy meg is történik. Olyannyira, hogy támadásból rendülnek. Hát... 28 gólt lőttek ebbe a szezonban a Norwich, vagy 28 gólt szerzett ebbe a szezonban a Norwich, mi 112-t. Sajnos meg a tabella élét megint elveszítettük. Premier League-et lehet, hogy megint nem fogjuk tudni megnyerni. Hopp, Benzema cselezget. És lőnek kapura, Kovácsicsról megy ki. Mert volna aki megy, hát itt tényleg kiment. És kirúgás is. Vinicius tesó bal lábas vagy bal oldalról egy ilyen labdát azért be kéne adni. Jó van Kovácsics, még van terület, vigyed. Eddig volt terület. Benzema segít be, és gyakorlatilag kényszerítőzik Kovácsicsal! Aki aztán kapura lőtt. Hát jó messziről. De nem volt veszélytelen, azt el lehet mondani.
Kap egyet. Kovácsics elővi, de hova? Gun. Vagyis, hogy gun. Haha. Gun, mint fegyver. Jaj! De jó nekünk, hogy azt nem találta a gyerek. Vagy inkább hosszú volt neki, vagy nem találta el, hát most hogy fogalmazzak. Benzema. Szép csel lett volna. Az meg konkrétan szép csel volt. Az első szép csel lett volna, ha nem rúgják agyon. A második is. Ott is agyon rúgták, azt mondta, fújta a spori. Gyorsan, meccs között, gyors felvette a szemüvegét. Aztán látta, hogy mi történt a második esetben. Azt hittem, hogy előnyszabály volt, és le fogják fújni. Lehet, hogy tényleg az volt, csak már később szereztünk labdát, mint egy az előnyszabály volt. Nem olyan érthető, csak nem tudom, nem a jobb felső sarkot nézem állandó minden labdaszerzésünk után, ami szabálytalan kérdéses, na érted? Hogy most az előszabály vagy nem. Hát én miért azt nézzem amúgy? Közben Vince kint ordibál, ez csodás. Benzema. És tényleg holnap, ha minden igaz, már tudok videózni a Pavella Borisról. Most nagyon-nagyon ritkán lesznek videók. Nem annyira ritkán, de hát most ott jó pár naponta lesz egy-egy videó. Szerintem. Ajjaj, lesz meló. Az ott probléma. Jó. Oké, megvan. Gallagher. Gallagher lelépett volna. Miért kell kint ordibálni, miközben videózok? Sokkal jobban lehetne hangszigeteltebb ez a szoba. Megint ordibálás van. Bocsi, tényleg a háttérzajért. Mondjuk, de engem is alig hallatok, mert olyan messze vagyok a mikrofontól, hogy csak nem. Mert én a kamera a szoba egyik felébe van, én a másik felébe ülök. Na mindegy, Kovácsics. Mert ugye a szoba másik felén van a kanapé. A tévé meg az ajtó felé, én meg a fal mellett ülök a másik oldalt. Benzema lő. Nem igaz! Most sokáig a Norwich uralta a játékot, ez egy jó pár percig, és végre tudtunk az előbb egyet támadni. Véldei meg hát azért nincsen, mert nincs mivel véldélyezni. Jaj, szegény Krokogaming mindig várja tőlem a küldeményt, de ezt mondtam neki egy videóban, hogyha nézi, akkor tudja, hogy hétfőn fogom tudni feladni! Talán az eddig, sőt biztos is, hogy az eddigi legveszélyesebb lövésünk volt. Alaba az csúnya, de Neuer beleütött. Alaba meg nem kapott utólag semmit. De húztuk, hogy nem esett el a gyerek. Én már magam előtt láttam a piros lapot. És aztán, hogy jön oda a játékvezető megadni a 11-est, ami hát úgy alapvetően jogos lett volna. Volna, de csak volna. Benzema 1-4 ellen, 4-ből egyiket becsezi, második harmadik mellett elmegy, a negyedik meg Viniciuson volt, aki így nem érte el a labdát. Ali. Mire lesz meló? Ráp. Vagy Rup. Ha külföldi név, akkor ha valamit úgy írnak, hogy Rup, vagy Rup, az már mindig Ráp. Kovácsicsot nem hozzuk le, mert szeret tüzelni, jól tud tüzelni, nem fél tüzelni.
és hasznosan tud tüzelni. Hát úgy hasznosan, hogy... Na hát nem, ezt nem úgy mondani, hogy hasznosan, hanem hogy általában gól lesz belőle, egyelőre nem. Született belőle gól, de hát Kovácsics ilyen. Sokat lövöldöz, az egyik majd gól lesz nálam, amúgy nyilván nem az, hogy csak ellövi, azt majd egyszer gól lesz. Nyilván céloz, és ebben az értelemben is van benne cél. Aha, mondtam, hogy élesen lő! És kirúgás. Ezután Norwich, Brentford, vagyis hogy Brentford, Norwich. Ha ennyire pontosak akarunk lenni a hazai és idegenbeli szempontból. Benzema kap jó labdát, aztán belefordul vele az ellenfélbe. Fú. Benzema. Mount. Szépen húz befelé, aztán Mount. Teker! Gun, mint gun, a fegyver. A fegyver a jó Chelsea lövések ellen. Benzema, miért kell magunk elé engedni? Ha látjuk, hogy én az ellenfél, amúgy Madsen. Miért kell kijönni a helyedre, vagy ezen Madsen, nem tudom ki. Na ne, hogy ezt még eljátszok itt. Ez itt már nem fér be. Ez most komoly? Édes Neuer szívecském, mit csinálsz? Neuer és Van Dijk? Mi a szent szart csináltok? Édes jó Isten, és akkor még arról beszélek, milyen jó lenne vezetni. Vinicius, szép. Kovácsics, lőjük el! Kapufa! Fú, Istenem, nem tudom visszarakni a szőnyeget a helyére! Mindegy akkor. Ez marad. Na végre. Neuer, csalóba. Gallagher, na végre visszaraktam. Nem volt szőnyeget, el van csúszva. Vagy el volt csúszva. Na. Jaj! Ez nem volt hazardás. Majd bikázzuk ki. Csak akkor pontosan. Azaz támadjuk meg Gant. Mount. Nem jó, de nem. Nah. James megint kijön a helyéről. Táj. Kipasszolnak minket. 16-osunkon belül járnak, illetve középre teszik Neuer. És ez nem a FIFA mobil, hogy 2 másodperc alatt lövünk 3 gólt nekik. Mobil FIFA mobil. Ki hogy mondja. Mondjuk szóval a legtöbben mobil FIFA-nak mondják, mindegy. És ezért nem áll meg a játék. Azért, amikor Neuer a szinte leszorított kézbe belerúgja a labdát, azért megállunk. Soha ajándékozza a bíró nekik volt, meg mi. Amikor Benzemát rúgják agyon, azt nem. Ez semmi. Úgy lehet, hogy nagyon sikerült kifognunk egy drukkert. Tait, lesz meló. Ment egy drukker spori. Vagy spori drukker. Pukki, végre lemegy ez a fingolgató. Mint Puki. Na legalább egy szép 4-szer úgymond.
Négyszer játék. Benzema! Nem! Ezt nem tűröm. Kovácsicsba sem, meg Benzemába sem tűröm ezt tovább. Ez nem való egy pályára, főleg nem a Norwich ellen. Kovácsics takarodjál. Benzemát te is, ez szégyen, amit ma csináltok. Csalóba is lemehet amúgy, mert nem ezt meg húzzam ki a szélére. Csalóba se csinált most semmit. Nem tudom, azt sem tudom, hogy miért nem Van Dijkot hoztam, mondom, mindegy. Lesz meló. És hihetetlen, hogy mintha World Class ellen játszanék, olyan szar az a csapat. Noért. Mi a szar? Mi a szar? Srácok, ezt látjátok. Szépen bepőszköli a kapujába. Az igen. Ügyes vagy. Gégé. Oké, Neuer, nem tudom mi történt, de mondjuk úgy, hogy bug. Ezt bugnak szokták hívni, hát hívjuk mi is annak. Hogy itt mi a szar történt, azt valaki leírja nekem a kommentbe, azt kap egy moderátori jogot ezen a csatornán. Hoppá, Werner pókálozik közben. Ez a jobb felsőt. Még hozzá jobb felsőt. Hát, mi történt, az egy baromi jó kérdés. Ne kezdjétek el mondani, hogy mi történt, mert egyáltalán nem fogom tudni. Jól hallom azt, és van erre szurkolok, hogy Norwich, közben Vinicius szerez labdát, ott az egyenlítési lehetőség, így nem. Tehát azért így nem, Werner ez kerül vissza a labda, és élesen lő, mellé, francba! Ez volt az utolsó lehetőségünk, Gun, a labdával, kibikázza. Gallagher, nem tudom miért nem Kovácsics megy érte, mert így a másodikra. Első fölfejlésnél még oké volt a Gallagheré, de aztán ez már Kovácsicsnak kellett volna a labdája legyen. Ezért se állunk meg, ez is olyan csúnya. Nem értem ezt a Druckert se, meg Neuert se, hogy mi történt. Most mi történt? Most mi a... történt? Mi a szar? És mi van, ha már gólt lőttünk volna? Amúgy abból a támadásban, amit meg se adott a Spori. És mi van? Nagyszerű. Oké, hadd nézzem azt a Windows Manager konzolat. Boldog leszek. Eskü. Tudtam. City ellen jövünk, akik azt nem mondom, hogy szorongatnak minket, viszont szoros elől a mezőny. Most Fernandessel és ez, hogy meglepően a Benzemával kezdünk. Hát Neuer, én ilyet nem várok el tőled többször. Atyaisten! Mindig nem ment ki a fejemből az, amit ezt csinált. Kivédte, oké, lepattan a földre, mondják, hogy Istenem, ő Neuer se tudja, nem tudja, Neuer, hogy hát Istenem, Neuer se tudja megfogni elsőre. Aztán nézem, hogy a labda pattant egyet, belevagol Neuerbe, aztán elpattant, én így fogtam a fejemet, már beszélni se tudok, hogy mi a szar történik, és bámultam nagyra nyílt szemekkel, hogy mi a franc történik. Ezek után, mikor ott volt a labda a vonalon, végignézve, hogy Neuer beüti a kapujába, legalább kifelé ütni.
De amúgy nem, legalább kifelé ütni ezt a szép labdát, és nem beüti a kapujába, nem valami hasznosabb dolgot csinál. Mindegy, ezt végignéztem, és meg se tudtam szólalni egy pár másodpercet, hogy nem tudtam vinni a szememnek, hogy miért szólott le előttem. Hát ez is úgy nézett ki, mint egy részeg farkas, akit éppen ugrás közben lő agyon egy vadász, de rendben van. Na! Ez is kicsit furán nézett ki, igaz vizes a pálya, most ez a legnagyobb baj, megint egy a 4-be Vinicius. Leszedlek! És miért csúszhatom két emberre, egyszer nyomtam meg. Tom. Madadro! No, én mit csinál amúgy? Megint véd egyet, azt elkezd a védővel veszekedni, amíg bepasszolják az üres kapuba. De a 6. percben. Szerez vezetést, Vinicius. Egy embert kicserélez, másikat lehagyja. Ezt a kaborét is. Hát először lehagyja, aztán lecserezi. Fernandes meg kapura lő, és majdnem kiegyenlít. Ederson. Fernandes pedig majdnem kiegyenlített. Basszus. Basszus, külcsös karma. Miért áll a karakterem? És mozog, most megint nem. Tudjuk, ezek az Ultimate FIFA laggok. Azt hittem a 2-0. Beleképzeltem magamat a Norwich elleni meccsbe. Hoppá! Ederson se játsza! Hát majdnem. Ez a Ederson volt, nem tudom, valamelyik védő talán. Meg ránk rúgta a labdát, szerintem igen. Ja, valamelyik védő volt. Alaba. Az nagyszerű játék. Benzema. Jön segíteni Fernandes, becsúsznak a passávba, de nem tudják megszerezni a labdát. Fernandes az ellenfélbe vezeti, akkor igen, ez megtörtént. Lemarad egy City is, Neuer elsőre véd, másodjára nem kell, az előbb ezzel kellett volna, mikor a játékos társával veszekedett, amit bepasszolták neki az üres kapuba. Gyere Neuer! Aztán Van Dijk lábáról fekszik rá a labdára. Aztán ez sem olyan mindennapi FIFA-ba, Benzema biciklizget. Aztán Gallagherhez kerül a labda. Benzema, mi a taktika? Nyomom, hogy passzolja a Gallaghernek, erre belepasszolja az ellenfélbe. Félnek. Na, belepasszolja. Nyomom, hogy passzolja a Gallaghernek, erre. Mi a szar történik ebben a mai videóban? Szóval, mi a szar történik ebben a mai videóban? Értem. TV távirányítójából kiesik az ellen. Ez jó jel arra, hogy mekkora egy szardarab vagyok, hogy rájönk a távirányítóra. Aki büszke rám, az most nyom egy lájkot és feliratkozik. Én nagyon büszke vagyok magamra azért, mert meg tudtam csinálni, hogy ráültem a távirányítóra, és ezzel ledobtam a kanapéről, és ezzel kiszedve belőle az elemet, az egyiket, a 2-ből. És ez nem volt esetleg kéz? Csak amikor Neuer belevikázt a Van Dijkba, Neuer az előbb 2-t hibázott, Van Dijk 1-et. Jesszus, mi történik? Nyilván beközépre a labda. Egyik láb előtt első van, másikig nem jut el, és indul Mount a szélén, csak nem ilyen passz kellett volna, dehogy nem. Ez tökéletes passz. Mount ellenfele úgy látszik gyorsabb, de Mount betör a 16-oson belülre, aztán Ederson véd. Benzema kapura fejelni nem tud, Gallagher leveszi. Kicsit utána rúgnak neki, hogy mi az, Ederson megint véd. Szöglet. Nem rossz ez, nem rossz ez. Benzema megint nem tud fejelni, megint Gallagher a labda, csak most utána Van Dijkhoz kerül. És Van Dijkba valamilyen szinte belerúgnak. Hát, nekem ez a bíró is eléggé gyanús, hogy lefizették. Vagy csak szimplán szurkol a Citynek. Vinicius. Jó reggelt, meccsen vagyunk. Elkezdődött a meccs, jó reggelt kívánok. Vinicius Junior.
Ez a Brozovic mit keres? Neuer megint kicsit bagosan védett. Benzema mit csinál Benzema? Hát, na, 2 vereségére egymás után, úgyhogy egy ilyen játékosokkal teli Chelsea kapként Manchester City-től lehet, hogy kirúgnak. Nincsen szöglet, úgyhogy nem bravo Neuernek. Nem, alapból jól vett. Most ezzel is volt taktika, hogy magasan előre passzoltuk a labdát, miközben én egy kicsi háromszöget nyomtam. Gyere Neuer! Hát jönnie nem kellett, és ezek szerint védenie igen. Silva, Foden. Nyilván kicsibe végzik el, mert City mit csinálna másképp. Jó, szép. Ebből passzát blokkolta, vagy védekezte jól le. Egyszerűen olvasta a játékot. Ez rá talán a helyes jó focis kifejezés. Jajjaj, Neuer nincs az kint! De! Hajnal majd nekünk. És úgy ura, hogy egymás után 2 idegenbeli meccsünk van Premier League-ben. Na most... És úgy fönt miért nincs ilyenkor senki? Mindegy, Benzema megszerzi, aztán kimegy róla, vagy nem. És még a továbbcsorgó labda sem ment, amikor megállította, és onnan továbbcsorgott a labda, az sem ment ki. Ederson véd. Aztán még ott marad a labda, vagy oda leesett. Mire Ederson fölkelt, már a védő rúgta ki éppen a labdát, majd szerencsére a Citynek. Isten, becsúszunk, belemegy a lábába, belemegy a lábába Alabának, de elesik Alaba lábában. Nem lehet ugyanolyan merímelje, mindegy. Elesik Alaba lábában a gyerek, és ez szabadulás. Most mi történt? Most komolyan les volt, és lehet, hogy kontrasztunk volna egyet, ezt lefújta a bíró. Ez igen. Ez igen, gyerekek. Ez igen. Gyere, Spori, gyere. Boxra járok. Mi ez? Mik ezek a bírók? Hát Jézusom. Atyaisten világfája. Most nem mondom azt, hogy Fernandes nyújtott rossz teljesítményt. Kezdem megbánni, hogy az előző meccsen Kovácsicsot játszottam. Az utolsó 10 percig. Kevesebbig. Fernandesnek kevesebbet, mint 10 percet adtam a rendes játékidőből. Mountnak ez végül jó lehet! És nem. Törjünk ki, de ha kitörjünk, akkor tényleg törjünk ki. Fernandes mindig, akit megdicsérek, az azonnal elcseszi. Már bocsánat a kifejezésért, de hát milyen kifejezést használjak, ha nem azt, ami az igazság. Neuer mit csinál? Mit csinál? Mi történt a labdával? Hát ezt visszanézzük. Oké. Neuer véd, ez rendben van. Grealish felrúgja a saját mellére. Oh, what? Igen, szép munka, srácok. És itt elmegy a kamera, értem. Ez pozitív jel. Mondjuk másképpen nézzük. Így is elmegy, nem? De én arra vagyok kíváncsi, hogy mi történt a labdával. Mindjárt kiderül, akkor most tudjuk talán visszanézni. Ti figyeljetek ide!
Hogy került a labda? Akkor vissza az eredeti képbe. Igen, állj, gyorsít. Na akkor innen nézzük meg. Figyeljtek, azt a labdaszeret, akit most bekarikáztam, hogy kerül hozzá a labda. Oké, mindegy. Folytassuk a játékot. Ultimate FIFA bugok történnek, mert aztán Neuer még szomorú is, miközben visszakapja a labdát a nem parti ezért a labdaszerőtől. Mindegy. A gyors ellen, ahogy nézem ezt a kabarét, vagy milyen neve a gyereknek. Gallagher pedig lövő helyzetben ezt kihasználja. Azt hittem kirúgás. Azért ennyire csak nem sportszerűtlen a víra. Ennyire azért csak nem fizették le. Hát, hogy most ez, hogy nem lett Gallagheré, meg ez, meg hogy ezekkel mi volt a tervünk. Hogy miért csúszunk rá a másik bokrájára. Van teker, hát ez így szégyentelen, de az is, hogy oda csúszkálnak. Jó, ez hülye ez a FIFA. Ez hülye ez a FIFA. Közben kapjuk a Chelsea-t. De hát... Ilyen játékkal még ez sem ment meg minket, és szerencsére már akkor nem volt érvényben úgymond a lőszabály, mikor labdát szereztünk. Szóval pont jókor voltunk szabálytalanak. Benzemát cselezgett, szerintem kicsit értelmetlen volt ez a csel, csak utoljára tette magát vele a védővel. Mi? Mindegy. Az ott jó szög lesz Mountnak. Jaj, távolabbra nem, én számítottam rá. Hát persze, hogy nem mondom. Nem, én nem mondtam, lőttük el. Ó, büdös életbe. Rúgd már ki, és kidobja, nézd meg. Egy gyökér Ederson. Ne! Hogy megy el 3 ember mellett? Gyere, Neuer, gyere! Védj! Köszönöm! Kétszer bebagoltál, harmadszorra már nem. És indul Vinicius jól. Vinicius... Miért pedig ennyi időben egy labda átvétel ebbe a FIFA-ba? Lőjük el, ha el kell. Ezt így kell mondani. És csinálni is. Jó, csinálni lehetne jobban. Sőt, szívem szerint ezt az egész meccset újra kezdtem volna. Jézusom, kicsit Gallagher is kettyós. Ez a csapat, ez tegnap buliba volt. Csajokkal, minden, ment a diszkózene. Ezt jól mondtam. Mindegy, szóval ment a buli, meg ilyenek. És túl sokat ittak, hogy mi történik a gyerekekkel. Mi történik ez a Chelsea-vel? Nem csak a Ferencváros 3. Mi a gyíkom? És nem nézik vissza, mert nem van rá idő. Mert most rúgtak ki, tehát kész, vége van. Ennyi volt Chelsea karrier utolsó rész. Jesus, még add be a harmadikért. Úgy van, tesó. Most mi történt? Ja, hogy utólag a les, értem. Miért nem mentünk el előbb? Mert utolért, vagy odaért volna a védő. Jön belül Benzema. Úgy van, testvér! Végre egy bagolás, luftrúgás, bírói szabálytalanság, és odarúgás nélkül támadást le tudtunk vezetni. Csak nehogy itt is 2-1 legyen a vége, mondjuk most előbb van a szépítő gól, mint az előbb. Csak már nem kéne többet kapni, vagyunk 4-en, már csak 3-on voltunk. A labdát így is megszereztük 3-1 ellen. Mert hogy mi voltunk 3-on.
Éppen azért nem dicsekedni akarok, hanem mondani, hogy ez milyen egyértelmű. Az eredményjelzővel megint csak nem tudom, mi történik, még ez már szinte mindennapi bug a FIFA-ban. Az enyémben legalábbis. Reméljük, majd visszatér közénk az eredményjelző is. És reméljük, hogy ez a Merino, vagy ki vagy tesó. Ez minden. Nem fog több gólt rúgni. Silva szöglete, nem jössz kicsire, ez minden. Silva szöglete, nem is jött kicsire. A gyereke. Vinicius, jó labda! Már csak egy jó sebesség kéne a fáradt gyerektől. Nem tudom, hogy nem lehetett kiengedni ezt a labdát. Vinicius szép se, az ellenfelét nem rázza le, egy passzal azonban igen. Fernandes nem mit kezdjen vele. Ellövi, megpattan! Kéz! Ederson, könyörögve kérlek, mutasd, hogy hova mész. Köszönöm! Bekerülni. Köszönöm, Ederson! Óriási nagy puszipacsi neked! Puszipacsi ölelés. És hát Jézusom! El se hiszem, hogy egy bagos gól, meg egy érvénytelenített bagos gól. Vagy ez nem tudom, miért lett érvénytelenítve, talán meg Grealish mellére vágott labdát, úgy érzékelte, vagy úgy ített a bíró, hogy Grealish keze volt. Mert nekem nyilván tök jó Jesus, nem tudom, miért nem váltott elsőre karaktert a játék, amikor én nyomtam, hogy váltsunk karaktert. Benyomtam a trottyot a gatyába. Mit csinálsz? Hát letrottyollak a gatyából, rádöntöm. More. Taktika is volt ezzel a... Jó reggelt, most nézve. Egy Dias természetesen kicsibe végzi el. Aztán nem mondom, hogy természetesen de labdát szerzünk. Csak így fogalmaznék, hogy labdát szerzünk, és 3 perc hosszabbítás. Ha nem rúgunk, de is kapjunk. Ha rúgunk, akkor se kapjunk. James helyzetben. James lő. Gól! 2-0-ról 2-3 az eredmény. Minden! Egy kivétel nélkül. Egy kivétel nélkül minden City játékos a földön. Hát azért a végére felpörgött a csapat. Gyakorlatilag az utolsó 20 valamennyi percben rúgtunk 3-at. Reece James, végre! Ismét jól tör előre, ez innen. Hát csak ezek most nagyon jönni fognak. Amit megakadályozni látszólag nem tudunk. Nem hiszem! Nem. Az ilyennel fogok kilépni. Ez hogy vezeti végig? Megint. Menedzseri bajok vannak. Az Arzenát ezt elcsapjuk, remélem. Ma április vannak, a Premier League győzelmet szerintem elfelejthetjük. Premier League 4-ek vagyunk. Az Arsenal vezet 66 gólodás engedő pattan 6 ponttal. Keret maradhat ugyanez van, Neuertől kicsit félek. Mindegy. Ilyet ne csináljunk meccset. Ilyet csináljunk meccset, vagy mégsem. Ilyet csináljunk. Na itt már valami jót csak mutatunk. Itt viszont már jól lenne az odavágón eldönteni a meccset. Méghozzá nekünk.
Benzema. Az kerül a labda, Fernandes labda szerzése után, de csak Benzema az gurul. Nem, Fernandes passzolta neki oda is konkrétan, legalábbis nem. Az miénk volt, aztán megint miénk volt, aztán most megint a miénk. Így ne kéne belőjem. Akkor ezt Mountra bízzuk. Mondtuk el, a szabadrúgás technikája, ahogy nézem. Hát eléggé. A szabadrúgáshoz az érzéket elment. Most valaki erre azt mondja, hogy nem is volt, haha. És miért az Arzenál dob? Ja, mert lefizettük a sporit. Most tesó. Haha. Mekkora lenne az ellepve? Ja, bocs tesó, de lefizettük a sporit. Haha. Fura lenne, és nem is tudom. Mindegy, úgy néz ki, miért ki belőle. Jó, gyerek, hogy most vagy a háttérben. Vinicius. Fernandes, befelé húz, Fernandes. Még egyet tol, aztán tekerjen! Rendél Pickford. Hát az kész bizonyám, de nem, miért 11-es? Szabadot akartam. De ó, 16-os van arra egy szabad, de menő lett volna. Bezárt egy fasz. Már bocsánat. De ez... Ez nem fér bele. Tehát ez a Benzema gyerek, ez nulla. Ne! Jó, bikázzuk előre, csak most ne bele Van Dijkba. Szerintem hogy a Norwich elleni meccsen romlott el valami, ha azt megnyerjük, talán marad annyi önbizalom, és nőjönnek talán marad annyi IQ. Hogy a City ellen is tudjuk hozni, amit hoznunk kellett volna a City ellen. Most miért integetünk, hogy les? Miért integetsz? Miért nem mész rá? Nóért te egy Isten tiszteletem vagy, ahol meditálsz? Vagy nem tudom mi van. Közben a hang is elbabol. Gallagher magától passzolgat a játék. Lövést én nyújtam. Mindegy, ha nem. Ha kettő vagy annál kevesebb a különbség, mert a gól különbség, akkor rendben van a visszavágóra való tekintettel. Jajjaj, hát ez James. Jesszus, mekkora bágok vannak. Szerencsé, hogy kezelt. Most igazából James-el egyszer nyomtam meg a hazaadást, erre gyakorlatilag hazabikázza Neuernek. Neuer egyszer egy picit a háromszöget, erre átveszi, az belebikázza az ellenfél kezére, vagy kezébe, ki hogy mondja. Nem futsz le, Mário, Vázquez, ne vágja a pofákat, inkább nézd végig, ahogy szóval a támadást. Vinicius. Benzema még. Miért nem indult el Vinicius elsőre, akkor majd másodjára Mount lukat rúg másodszorra az ellenfélbe. Szóval Benzema nem tudja visszaszerezni, ott is valami bug történik éppen. Aztán Fernandesről kimegy a labda. Végre nem telt bele egy órába, hogy bedobják. Ott is történt valami. Na, ki dob? Az Arzenál, mi? Éreztem, lefizettétek a sporit. Az kéz! Hogy meg oda rúgott.
Ne fütyüljetek, rohadék arzenálosok. Úgy szeretem az arzenált, de kifikülik a becsúszásom, ami szabályos volt. Ez. Mi ez a szar? Mi ez a szar? Indulj el, Benzema, mit csinálsz? Tesó, mi a szar csinálsz? Édes, édes testvérem. Édes, édes testvérem. Mit csinálunk, gyerekek? Mi a... csinálunk? Ezt már szeretem. Lehet, hogy tényleg Kanté kéne még mindig nekünk. Ez a Chelsea-t meg kellett volna olyannak, hagyni olyannak, amilyen volt. Az első szép lövésünk a mai mérkőzésen. Ezt kifejelik termék, vagy nem ki, de hát kijebb onnan, ahova jött a labból a labda. Saka vagy nyelv. Nem tudom, így kell lejteni, nem is nagyon érdekel. Van Dijk középre, Benzema belelövi Ramsdale-be, aki aztán nem hülye és megfogja. Magát Ramsdale-t nem szeretem. De hogy ebből a szempontból nem volt most hülye. Sajnos. Most nézzük, azt kívánják, hogy Arzi így becézik az Arsenal. Ez tök jó, milyen lányos név. Benzema várnak a visszavágón. Na ezért nem hiszem, hogy meghagynak minket a Chelsea-nél pofon nélkül. És nem fogjuk kibírni szezon végéig. Úgyhogy ki kellett volna bírnunk. Anélkül, hogy kibújnának. És nem fogjuk. Tehát ha eddig nem, akkor már 8. piros lapér, amit ebben a szezonban összeszedünk. Érzésre a 8., hanem többedik. Azért már ki fognak rúgni. A sípszó megment egy Arsenal kontrától, ami abból indult volna, hogy odaadjuk nekik a labdát. Mondom. A labdát, vagy éppen a labdát. Gallagher árba Benzema posztjára, ahogy nézem. Vinicius. Ne tudjátok meg, hogy mit csinál. Vagyis, hogy én sem tudom, de hogy inkább ne is akarjátok megtudni. Les. Azért mondom. 16-as vonalán volt pont. Mekkora még Magic. Vinicius jól vede, de nem tudja ez jól átvenni. Hát ennek mit beszélek, ha úgy se érti. Vázquez. Most ott de jó lenne Benzema. Ember hátrányban 2 gólos. Hát mi? Na igen, 2 gólos hátrányban, ember hátrányban. Szerintem örüljünk, ha nem kapunk többet. Pedig kapunk! Fú. Édes Jóisten, akkor rúgjunk is. Ennél csúfosabb ne legyen, ennél csak jobb lehet ez a vereség. Mert hogy vereség az lesz. Piros lappal 0-3-ról. Egy fél óra, picivel több mint egy fél óra alatt nem fogunk felállni, gyerekek. Ott kell az a gól. De nem gól. Mit csinálsz, te gyökér? Üres kapura az 5-ös sarkáról gyakorlatilag. Hogy lehet oldalhálót lőni? Mit intett a partjelzője, nem csak kopasz a feje.
Kirúgás, azért. Werner Mount, dehogy hozom le a Mountot. Vele nincs, nem az, hogy nincs annyi baj, vele egyáltalán nincsen baj. Hozzuk játékba akkor őt is, ha már szóba hoztuk, akkor hozzuk játékba is. Mount, szép csel. Benne talán még lehet bízni. Úgy néz ki, Mount. 11-es vonalán tör befelé, és lövi mellé. Nem védett esetleg a kapus, dehogy nem. Szép volt Ramsdale. És szép volt Mount. Legalább egy biztató jel arra, hogy ezt nem rontottuk el. Vagyis, hogy mi is. Ez Ramsdale is védte rajta is múlt. Sőt, ez gyakorlatilag csak rajta múlt. Mert ez akkora gól lett volna. Mostantól kezdve mindig Viniciusra fognak számítani, én úgy érzem. Arra fognak számítani, hogy Vinicius oldalán jöjjek el. Ezért most csak azért is, hogy jöjjünk el, ezért most csak azért is Mount oldalán fogunk eljönni. Az, ha nem lesz, akkor szép. Márpedig nem lesz. Mount! Az helyzet, gól! Milyen éles szögből! 1-3! Nem örül, hogy letérdelt. Nem tudom, imádkozott. Vagy imádkozott azért, hogy ne legyen les. Szerintem utóbbi. Bár azt nem befújták volna, hogy itt nincs bent a továbbengedős szabály. Tehát itt ha les, akkor azt instant fújják. Habár az előbb az Arzenálból is elengedték. Mindegy. Gallagher! Azt átvesszük. És nem olyan hosszan, hogy az ellenfél a labda közelébe jusson. Megint van lehetőség még talán pont időben egy egyenlítésre. Mount, szép játék, Fernandes. Hol van onnan Mount? Hát ott van középen. Most a labda van, és aki most belövi a 2-3. Ember hátrányba, villám gyorsan, lövünk 2-t. Felpöröghet a Chelsea. Nem hozzuk le. Ki vagy Vinicius. A játék nagyon szeretné játszani Wernert. Nem fogjuk. És ha innen felállunk, akkor még talán nem rúgnak ki. Na azt se bánom, ha a Premier League-et se nyerjük meg idén sem. Csak ne rúgjanak ki, könyörgöm. Könyörgöm! Neuer véd. Lehet, hogy nem kellett volna. Az ilyes Mount biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem. Elfelejtettem Mount barátom. És Ziyech barátom. Mari. Ne hagyja be, Neuer, megint a vonalról! És aztán Neuer! Azt hittem 11-es. Szöglet? Igen, azt hittem kirúgást mutat a játékvezető. Mennyi azt hittem egy mondatban. Na! Mi? Én ezt nem hiszem. Neuer! Vagy a kapufa, nem tudom meg. De most valamelyikünk nagyon-nagyon sokat segített ezen a meccsen. Neuer úgy alapból is. És ebből nyargal Vinicius. Vinicius, gólhelyzet lassan, fölé lövi. És nem tudom, hogy lesz ennél nagyobb lehetőségünk. És ha így megy a meccs vége felé a játék, miért nem megy így a meccs elejétől kezdve a játék? A meccs végén kéne elfáradnunk. A meccs elején gyakorlatilag végig aludtuk egészen eddig. Ott a helyzet, ne! De miért Gallaghernek passzolod, ha azt nyomom, hogy Viniciusnak passzolt, ez szardarab. Kell az a labda, nincs meg a labda, gyere Neuer! Ne! Nem lesz, bassz! És akkor most kaptunk ki. Nem baj, ha nem rúgnak ki, nem baj. Csak szépítsük ezt a vereséget.
legalább 3-4 legyen. A B-et minimum meg kell nyernünk. Hello! Mari. Torreira. Ha már a Premier League-et nem is, akkor a B-et legalább Neueré. És akkor most szépítsünk valamit azon a vereségen. Nem, ezzel a kidobással nem. Ezzel a Mounttól viszont igen, Mounton kívül senki nincs a csapatban, akiben még úgy lehet bízni ezen a mai meccsen. 3 perc a hosszabbítás. Mount tologatja még egy kicsit, és aztán befelé a labdát. Fernandes még visszahúzza beközépre, Mount lefordul, Mount 11-es! Ez ha nem büntető, nem tudom mi. És kacok, köszönöm, hogy itt voltatok ebben az überbagos videóban. Tetszett, nyomj egy lájkot és iratkozz fel. Én Boris voltam. Sziasztok!